igazából most csak a műemlék lakóépületekről beszélve közel 350 millió forintot tudott az önkormányzat fordítani kisebb-nagyobb felújításokra, és az, amit most mi így végig fogunk járni, ezek talán a leglátványosabb és legteljesebb körű felújítások. Itt is a 5-10 millió forinttól a 120 millió forintig terjedtek a különböző nagyságrendű ráfordítások, de el kell mondanom, hogy mi úgy látjuk, hogy olyan épületek kapták vissza régi szépségüket, amelyek ezt már régen megérdemelték volna, és ez az ütemezett felújítási terv, amiben így évről évre mindig teszünk valamit, ez most már tovább olyan látványos eredményeket hozott, hogy most már azok a házak a feltűnők, ahol még nem nyúltunk hozzá. És a mai nap pedig advent lévén arra gondoltunk, hogy ezeket a házakat így megjelöljük egy ilyen ajtódísszel, egy adventi koszorúval. Egyszer már pár évvel ezelőtt csináltunk egy ilyen alkalmat, az akkor felújított nagy épületek felújításokat ezzel megjelöltük, és ezben jelezzük az ott lakóknak is, meg az erre járóknak is, hogy hát ezek azok az épületek, amelyek most újultak meg. Az a különlegesség ebben az épületben, hogy a háború utáni újjáépítésben Dragonics Tamás vett még részt, és ő annak idején házilag barkácsolta azt a színt homokkal, meg festékanyagokkal, amilyen ez az épület akkor lett, és most is bevontuk őt az előkészítésbe, és itt megmaradtak azok a középkori festés részek, amelyek látszik, hogy a rekonstruált területtől elütő sötétebb foltok, azok eredeti, megmaradt díszítő festések még a 15., 14., 15. század részéről. Az alabárdos étteremnek a házát folyamatosan újította fel az önkormányzat. Először a tetőt hoztuk rendbe pár éve, nem, 10-12 évvel ezelőtt persze már lábazatot cseréltünk, mert az volt a legrosszabb. Aztán tetőt újítottunk fel 2 éve, aztán tavaly megcsináltuk a belső udvart, és akkor idénre maradt a külső homlokzat, de úgy, hogy nem csak az utcai homlokzatot, hanem a szintén látható tűzfalat is rendbe kellett hozni, mert bár nem annyira látványos felület, de mégis csúnya, hogyha az elhanyagolt.
ennél a 5-ös számú épületnél állunk meg, mert erre az idei évben tudtunk közel 50 millió forintot fordítani. Ez egy teljes külső és belső helyreállítás, úgyhogy ez is egy nagyon szép anyag. És egyébként itt pedig a Koller Galéria működik az épület hátsó részében, amelyik egy magángaléria, az nem az önkormányzat részéhez tartozik, de ahogy majd megnézik, hát amikor először itt voltam, akkor itt pergő, vakulat, meg málló, homlokzat, kapuaj, meg az épület is elég nagy állapotban volt. Egész más arculata van most már ennek a galériának is, ahogy az emberben. Először is nagyon köszönjük az önkormányzat részéről, hogy ez egyszerűen így mi itt mint Koller Galéria is valahogy benne vagyunk abban, hogy ez az egész felújításra került. És hát a Koller Galériát gondolom önök már ismerik, az első magyar galéria ugye itt már nagyon régóta a nagypapám alapította, és egészen fönt az Amerigotott emlékszobája található. Melokko Miklós, Parkányi Péter, egyszerűen a neveket gondolom már nem kell, hogy soroljam, ezeket is már évek óta támogatjuk, és támogatni is fogjuk, kiállításokkor és várhatók is. Ennyit akartam elmondani, szóval nagyon szépen köszönjük szépen! Mostanra így kívülről az egyik legkülönlegesebb, ezzel a töréssel az egyik legérdekesebb ház lett ebben az utcában, és hát ami nekem még szívemnek nagyon kedves, de hát a báriak ezt ismerik, ezeket a kis kihajló, domború ablakokat és ezeket a gyönyörű kovácsolt vas ablakvédő rácsokat, amelyeket ezt az épületet díszítik, szóval azt hiszem, hogy a Táncsi 16 is méltán lehet büszkeségünk.